Ezért meteorite-ot kapunk. Ezért pedig egy csomó mindent 15 ér. Talk of the Tea House. Great Contents. Valley Matter. Ability Points 400. Hát ez csak meg kéne nézni, 85, az pont, tehát hogy ez véletlen volna. All yours. Berserker Ring, mondjuk lehet, hogy nem azt kellett volna használni. Ja, de hogy ezt mind tudom? Ó, ja, hogy elértem 80, a 100, ja, hogy akkor ezt is tudom. You earned this. Értelek. Tehát ha elérek, tehát nem elkölteni kell, hanem ez növekszik folyamatosan fölfelé, és minél magasabban van, annál, értem. Tehát ez nem elköltöm, hanem ezt mind megkapom. Nagyon jó! Ki van ezt találva? Jó, elfogadtuk a donációkat, hogyha a Rinónk fölmegy 100-ra, akkor fogjuk megkapni a következőt. Best of luck out there, Sid. Tök jó! És akkor most, hogyha ide bejövök az abilitásokba, akkor 1100 pont, 1167 ponton van, ami fölött tudunk ítélkezni, hogy mi legyen vele. Hát ezt a felütést szeretjük használni, úgyhogy ezt kapásból kimaxolom, és ezzel el is költöttem a pontokat. Jó! Mellékküldetés, ráadásul valami fontosabb fajtából. Ez még biztos, hogy belefér mai napba, úgyhogy egy Augusttal fogunk beszélni. Hello! Oh, am I glad to see you? Cső! Is something wrong? Mi a baj? It's Blackthorn. He ain't himself. And if I'm honest, he ain't been for a while. That normally it only takes a couple of drinks to perk him back up, but not this time. Something's getting him down. And whatever it is, he ain't telling. It's like he's lost his spark, you know? He's barely got enough fire in his belly to get the ump about stuff. But I'm thinking he might if we both bent his ear, because he respects you, innit? So, what you say? Hát jó. És akkor ott látjátok, írta, hogy ez 10 renown ad. Knew you'd understand. But if he doesn't want to talk, we let him be. He'll open up when he's ready. All right. Now, he'll only smell a rat if we both turn up at once. So, I'll go first, and you can meet us at the forge. Wait a bit, then head over when you're ready. Okay. Szóval, ha minden igaz, akkor valami baja van a Kovácsnak, csak nem akarja elmondani, úgyhogy most így dumcsizzik vele ő is, aztán én is, ha nem nyílik meg magától egyelőre, akkor békébe hagyjuk. Ez a terv. És ott is van ugye egy mellékküldetés, de egyszerre csak egyen. That monster's taken quite a liking to Lady Karen. First August, and now you. What you pair up to? What's it got to do with me? August was worried that something had been weighing on your mind. I thought you might want to talk about it. Did you now? I told you not to stick your nose in my business. What'd you go and do? Clive just wants to help, innit? What's so bad about that? Talk to him. You never know, you might feel better for getting it all out in the open. Please, mate. I'm worried about you. Aggódik érte. Phil shut you up. It's nothing really. Stupid. Not the sort of thing you bother people about. Why don't you tell us all the same? Na, bök ki, hogy mi nyomaszt. Karen and I have an arrangement. I keep an eye on Goots, and she shows me what the competition's up to. Interesting arms and armor, things like that. Anyway, the other day, she shows me a cuirass she's come by. Masterpiece of level work. Light, supple, and tougher than it had any right to be. Made my stuff look like every clumsy shit. I should have brought the bastard thing there and then just to study it, but I was too proud. And now every time I reach for my hammer, I'm reminded that I'm not the craftsman I thought I was. There. You happy?
You got what you came for. Now piss off. All right, we're going. Jó, tehát, hogy látott egy olyan melvértet, ami sokkal jobb, mint amit ő gondol, hogy eddig csinált valaha is, és nem I tanulmányozta, always thought of old Blackthorn as a bit of a force of nature. és eléggé le van törve, hogy nem annyira jó, mint amennyire Didn't gondolta, think hogy anything jó. could rattle him. Least of all a stupid piece of leather. Blackthorn's always taken pride in his craft. Questioning it means questioning himself. Something tells me this is only going to get worse. If he has doubts, it will affect his work, which will only add to his problems. We need to nip this in the bud. I couldn't agree more. He said he should have bought that cuirass. Perhaps we should track it down for him. Assuming you're happy to help, that is. Too bloody right I am. Glad to hear it. First things first, then. We need to speak to Karen. Oké, először Karonnal kell beszélni, megpróbáljuk lenyomozni, hogy hol volt ez a cucli-mucli, amit látott. Karen, do you have a moment? Blackthorn mentioned that you'd recently come by a leather cuirass. An exquisite example of the craft, from what he told us. And he ain't been himself since he saw it. So we thought we'd buy it for him. Sorry, sold it already. Didn't think Blackthorn cared for it the way he turned his nose up. But it were nicely put together, that's for certain. Even if the bloke who made it is a bit of an odd one. Happened across him on my travels. Makes all his stuff to order, but the fella who commissioned it refused to pay. He didn't like the colour of summit. So I took it off his hands for a fair price. You don't know where we might find him, do you? Like I said, he's a bit of an odd one. Doesn't even have a workshop. He don't trust hunters neither, which means he spends as much time out tracking beasties as he does working their hides. I see. He did tell me something, though. Na, mit mondott még neki? His next commission's for a set of griffin hide greaves. Here, there's a griffin on the hunt board. The curse breakers were placing bets on who'd bag it. Now, where the bleeding hell was it sighted? Somewhere in Sambrec, maybe. Care Northern, that was it. Thank you, Karen. We'd be lost without you. At least you admit it. Beismeritek. It sounds like going after that griffin might be the best chance we have of finding our roaming leather worker. I'll leave the hunting to you if you don't mind. While you get on with that, I'll ask around the markets. See if I can't sniff out who he is and where he's hiding. Good idea. Hopefully one of us will be able to track him down. Jó. Oké, és akkor hova kell mennünk? Vajon merre fogjuk megtalálni? Use the hunt board to locate the griffin. Ó, de okosan van összerakva. És akkor várjál, most egy új papír fölkerül oda a huntboardra, de ott volt az a hárpia, a sárkány, és akkor most ott lesz ez a griffin? Érdekes. Nektár, egy griffet keresünk. Ask about griffin sightings, aha. Did you hear hoping down Griffin's couple? An especially horrible one located in Desmere. Aha, és felkerült oda. Ez erősnek tűnik. Nagyon jó. Azt mondja, hogy ott van location, Keir Northern Westgate, Sandbreak. Oké. Use the hunt board to locate. Hát most azt csináltuk, nem? Igen. És mit most mit nyomjak? Tehát bezárni tudom. Hát ott a location. Hát most ezt nem értem. Tehát most konkrétan inkább a mappon kéne tovább mennünk a helyre, nem? Last week, North Breach,
ide kéne mennünk, Kirnorventhez, nem? De nem jelöli még egyelőre, még mindig itt jelöli a térképen. Még egyelőre még mindig itt jelöli, hogy ezt csinál. Itt beszéljek vele. Ask about, igen. Igen. És ezt hogy kell elfogadni, vagy fölvenni, vagy beaktiválni? Csak a B-t tudom megnyomni, az meg kijön ide. Fú, na mindjárt ideges leszek. Ez most itt így do not understand egy picit. De most meg nem tudom, mindent végignyomkodok, hát ha... Mindent is végigbeszélünk. View handboard. Most ott kéne lenni a Griffnek is, ott van. Miért nem tudok? Vagy mit kéne vele csinálnom? Vagy csak szimplán oda kéne menni? Kirnorvent Westgate. Itt tényleg nem értem. Nem értem, hogy miért nem ugrik tovább a jelölés. Én ezt nem értem. Tehát nincsen semmi izé. Na jó, megpróbálunk oda menni. Ez az, ugye? Kirnorvent. És itt majd a nyugati kapu részhez kell elmenni. Ebben úgy működik, hogy elolvasod. A leírást, és oda mész a megadott helyre, és ott megkeresed. Aha. Aha, csak oda kell menni akkor. Csak. A nyugati kapu részhez kéne menni, vagy mi volt? Na, elfelejtettem. Hi, Poti. Bocsi, pókokat írtok. Dragon's Airy. Royal Middown Moor. Na várjatok, majd meg kell találnunk. Elég lesz-e annyi poti? Nem tudom, mennyi potim van. Hát nem. Nagy valószínűséggel nem. Jó, ez egy jó észrevétel, helyes észrevétel. Visszajövünk potiért. A kardos rovarírtó. Igen, meg még egyszer megnézem, hogy pontosan hol van, mert nem teljesen ott vagyunk szerintem, ahol van. De lehet, hogy csak hülye vagyok. Nem, az nem lehet, az biztos. Na várjál, azt mondja, hogy gyorsan vásárolunk potit. Nem. Hát mondjuk el is adhatjuk, mert ez a kard nem kell már. Úgyhogy ezt eladhatjuk, meg ezt is eladhatjuk. Igen, és akkor veszünk potiból 3-at, ebből 2-t. Így, és akkor mi volt?
Typical nobles. How did we never hear about these guardians? Na, még egyszer. Azt mondja, hogy location, Kirnorm West Gate, Sunbreak. Ez Kirnorm Glorious Gate. Csak ezt a Sunbreak-et, tehát hirtelen azt hittem, hogy az a hely neve, vagy a, mit tudom én, így. Értitek, ahova utazni kell. De akkor valószínűleg ott jól vagyunk, és azon belül kell a Sunbreak-et megtalálni. Gondolom én. Az megvan, az a Kirnorven nyugati kaput, azt én is, azt megjegyeztem, csak a Sunbreak-et nem jegyeztem meg. Ja, a Sunbreak az birodalom neve, aha. Jó, tehát akkor itt kell megtalálnunk a nyugati kaput. Gondolom amúgy az erre felé lenne, amerre még egyelőre nem mentünk. Az mondjuk elég gyanús a dragonetek. Jó. Igen. Most kérdés, hogy most tovább tudunk erre menni, mert ott valami lezárás volt. Jó, az megvan. Megnézted, hova kell teleportálni? Hát most minden ezt megnézem, hogy ez amúgy működik-e, amit én gondoltam, de lehet, hogy nem. Nem, ez még itt le van zárva. Oh. Akkor lehet, hogy ide? Hát figyelj, nyugati részt mondott, tehát valószínűleg nem ez a rész kell akkor. Na jó, jöhet a hátsó ülés. Ezen a területen belül Last Wingbe kell elmenni. Mondjuk arra pont nem tippeltem volna. Azt pont nem tippeltem volna. Azt hittem, a teljes nyugati részre kell menni. Köszi szépen. Jó, és akkor itt pedig... Witness Gate. River Gate. Akkor lehet, hogy... A szörnyet a Kird Northern nyugati részén van, szóval Last Wing keleti részén. Még egyszer. Kird Northern nyugati részén. Northern Valley. Kird Northern. What?
Eskü nem látok ilyet. Last Wing-től keletre. Ja, keletre. Igen. Na jó, fogalmam sincs. Good day to you. Sid. Elindulhatok keletre, de akkor se látok ilyet kiírva. A Norvent Valley-t azt látom kiírva, de Norvent... Itt ez a Rivergate, lehet, hogy itt még át kéne mennünk tovább? Vagy valami? Vagy itt ezen a részen, ami nincs itt felfedezve, az is lehetséges. Lehet, hogy inkább van. The crystals we get from the tail are all but worthless. Jó, és akkor itt hogy is? Ott kellett fölmenni, igen. Láttam a kiírást, hogy merre felé kell menni. What? Miket nem? Mondjátok nyugodtan, hát ezt mondom, nem kell. Azért majd szólok, ha nem kell Brexit, most jöhet. A Cutter's Gate-en kell átmenni, tehát itt kell átmenni. Aha. Akkor nem jó felé indulok el. Köszi. Csak megtaláljuk ezt a Griffint, aki majd valószínűleg jól meg fog alázni. Közben Cicmic. Hello, hello, hello. Nagyon szépen köszönöm a raidet. Üdv mindenkinek. Mi éppen egy griffre vadászunk. Nálatok mi újság? Hogy ment a mai stream? Remélem jól éreztétek magatokat. Hello, raidelők. Hello, hello. No, azt mondja, hogy... Lord Zorro. Hello. Üdv mindenkinek, sziasztok. Mi pörgött ma Cicmicnél? A mai streamet ne akarjam tudni. Dehogy nem. Miért ne akarnám? Mindent akarok tudni. Cicmic? Javaslom a felkeltójel menetrend parancsot. Nem Jarvis fog válaszolni, de attól még tele van a makkó, küldje semmi extra. Hoppá. Nem kéne elmondani, Instán kapott egy videót egy lajongójától. Kis videót néztetek, vagy mi? Te jó Isten, ne csináljatok ilyen. Mármint, hogy jajjaj. Csak nem. Hát csak de. 10 centis videó, azt mondja. Jaj, de rosszak vagytok. Na. Bam. It's over. It's over. Illetve arra jöttünk még rá a mai streamen, képzeljétek el, hogy nagy valószínűséggel úgy kéne nekem is beszélnem, hogy ahogy a főhősünknek. Szóval mostantól ilyen hangon fog menni minden stream, mert ez így nagyon durván durva. Ő lesz az szerintem. Fixen mondom, hogy ő az. Nem ő az? Nagyon úgy néz ki, mint... Nem ő az, nem nyugi, nem őt keressük. Aha. You're finished. Na most hova tűnt? Ja.
Vigyázz a kerítés, te jó Isten! Farewell! Szia Bagoly, hello, hello! Jó, akkor 9-én nincs stream. Akkor megyek balcsira. Egy jó balcsizás. Wihí! No, azt mondja, hogy... Jó napot kívánok! Egy bizonyos Griffet keresünk. A Gryffindor házból jöttem. Láttam a gonosz növényt. Ti is láttátok a gonosz növényt? Vámpirikus jellegű növény. Meg kell sütni. Hogy? Ezt felvesszük. Na, akkor most már csak jó lenne megtalálni ezt a jó szágot. Azt meg Jill megölte, nézd meg. Már ennyi az idő, és én még nem is vacsisztál. Bocsi a pervers csetelőimért. Hát semmi baj, mindenkit szabályozunk, ne aggódj. Mennyi az idő? Ja, hogy ja? Aha. Hát egy picit megszaladt. Én se vacsiszta. Na, várjatok, arra felfelé kéne elnéznünk? Hát, ha ott van föld. Az amúgy arra van opció. Ott megbújva. Valahol. Jaj, hagyjad meg! Jó, egyik fog kapta. Bam shakalaka! Úgy, nagyon jó. Elnézünk erre. Hát ez valami egészen más. Chronolid. It's the same as the one back at the hideaway. Ez ilyen challenge kő. Doesn't seem to be working though. Nem működik. Lemerült, hozni kell bele elemet. Andi, hozzá elemet. Bocs, ne szállj az oka. Fúj, milyen undorítóan jött már le az a pók, ugye? Nagyon pókosan jött le. 1000 éve nem hallgattam meg azt a bödőcsös hülyeséget. Erre meghallgatja ma. Let's hope our craftsman hasn't bitten off more than he can chew. Uh-oh. Szerintetek ez az aréna terület, ez valid? Ez lesz az? Ott van fönt. Megtaláltuk a fenevadat. Gyorsan. Vigyázz, támadni akar! De csikócsőr! Tévedés, ő dozmare. Dozmare? Szervusz. Ta-ta-ta! Most akkor meg kell, hogy haj, ne haragudj. Az amúgy egyszerre támadás volt, tehát hogy Peri. Te hülye vagy? Néha sebzem. Köpik. Az pedig jó volt szerintem, de mindegy. Ezt elrontottam.
De mondjuk mi lenne, hogyha mozognál, Clive? Csak így kérdezem. Persze, hogy elugrasz. Hát ez hülye! Az a staggert, jó? Az fél HP alatt van. Jó, most már nagyjából tudjuk a movesetjét, hátra kell jönni, ez most beszívjuk, nem? Mégsem. És pont beleugrottam. Jó, utolsó poti. Ha? Én nyomtam az ugrást. Minden effekt, az összes! Au! Ott is van. Meg van fogva. Nullos ott van! Yes! Kapta. Szegény dög amúgy. Is something there, boy? Ó, ott van hát valaki. Te eddig ott bokorba kakítál, vagy mi volt? Őt kerestük amúgy. Jó napot! You all right? Dare say I'll survive.
That griffin caught me before I could get an arrow off. Must have lost sight of me in the grass, though. I'd be dead if it hadn't. More likely than not. The name's Camille. I'm a lowly leather worker, if you couldn't tell by the smell of me. Not so lowly from what I hear. Do you remember selling to a merchant by the name of Karen? She's not an easy woman to forget. Bought a cuirass from me after I lost my buyer. Quite taken with my work, as far as I recall. Didn't stop her bartering me down to a pittance, though. She sent you for a refund? It's not her who sent me. Jó, elmondjuk neki most a sztorit, gondolom, hogy a kovács van maga alatt. Well, consider me flattered. You should be. He's a master of his art, and not an easy man to impress. Blacksmiths are proud folk. It's a rare Köszi, thing indeed for Anci, one to köszi. praise a glorified tanner. And I don't imagine an impressive swordsman like yourself would be getting your steel from any but the best. I'd dearly love to help a fellow craftsman, but Mi a bat? Már mi a baj? actually, I suppose you could give him this. Hát What is valamit, it? amit vigyünk el neki. Treated leather. Same stuff I used to make that cuirass. Aha! If your man's as skilled as he sounds, he'll know what he's looking at. You sure? Well, you did save my life. And thanks to you, I'll be going home with all the griffin hide I can carry. I'd say it's the least I can do. Short of showing him how to make the thing myself, that is. But there are rules against it. Secrets of the trade and whatnot. In that case, I'll see that he gets it. I'd be much obliged if you would. Right. I've got some greaves to make. You send your blacksmith my regards. Will do. And thank you. Nem, nincsenek ilyen nemzetek itt, Hopefully this will Renci. sweeten Blackthorn's mood. Jó. Hát megküzdöttünk a B-kategóriás Griffinnel, ami nem volt egyszerű, rendesen rakott. Jó, akkor vehetünk vissza elvileg a hideoutba, ha én jól gondolom, már pedig elég jól gondolom. És akkor leadjuk ezt a küldit. Ez hosszabbnak bizonyult ez a mellékületés, mint gondoltam amúgy. Ami nem baj, nem bajként mondom. That monster's taken quite a liking to Lady Karen. And with a bit of No. luck. How'd it go, Clive? Hát Did you figyelj, find him, or does the hunt continue? I found him, megtaláltuk. and he asked me to give you this, along with his regards. Igen, és akkor átadjuk neki ezeket a jól megmunkált bőröket. You're joking. He said he wouldn't teach you how to work it, but that if you were as skilled as you sounded, you'd have no trouble understanding how it was done. So that's his secret. Crafty bastard. He's layered and cross-grained it. Good few times, too. No wonder it's tough. And that's no ordinary oil he's used to get that finish. Oh, this is fine Egy ideje, work. igen, ez van, ez a Even tag. finer than I A thought. stream elején cseréltük. Yeah? I'll take your word for it. Just looks like leather to me. Still, I'm glad you're happy. Here, Clive. You didn't happen to catch the fella's name, did you? Camille, I believe. I thought as much. There ain't many leather workers in the realm daft enough to Jó do their own játékot, hunting, Szatanoid. see, Hello, and his hello. name kept cropping up when I was asking around. Turns out he's from Tabor, and again most leather workers are. But our friend Camille guards a long-held family secret, the details of which are the subject of some debate in the leather working community. Then we better keep this close to our chests. Szóval Camille a táborból Sorry for putting the jött. both of you to all that trouble. Should have kept my moaning to myself. Still, I'm glad you found him. This has cheered me right up. That was the idea.
Clive's idea, anyway. He did most of the work. It's good to have you back, Blackthorn. Just don't expect me to go turning out work like this. There's a reason he does his own hunting. He knows exactly what hides to look for. And that's how he gets them to layer up so nicely. And don't get me started on how much oiling this leather would need. But I reckon I can make something about as good. Something a Cursebreaker will have no trouble caring for. Anyway, enough narrowing. I've got work to be getting on with. Jó, hát munkának is lát a kovácsunk. Nagyon jó. Ez az amúgy jó kis melléksztori volt szintén. As if there was a Tetszenek better ezek one a out there. pluszos I melléksztori. wouldn't have been the same anyway. No one spins a yarn like old Blackthorn in his cups. Right, now that's sorted. I've got duties to attend to. Thanks, Clive. You've given me my mate back. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Jó, és ezzel megy föl a renoménk, és már 115-ön vagyunk. Hop-hop. Crafting a Drake Slayer's belthez. Oké. Recipe unlocked. Aha. Most már azt az övet meg tudjuk majd csinálni. Na várjál. Na várjál. You have obtained a design draft for a Drake Slayer's belt. Design draft unlock new crafting option at the Blackhammer Visit. Jó, na lássuk, hogy mi kell hozzá. Back, are ya? Igen. So, will it be? Azt mondja, hogy övnél. Azt mondja, elektrum kellene nekünk. Azt nézd meg, mennyivel jobb, mint a mostani. 29 meg 11-el jobb. Az igen. És olyan elektrumot azt vajon honnan szerzünk? Hát van egy ilyen kis ikonka rajta. Az furi. Aha. Gelatinous mess. Ó, ez meg a bracelethez van. Ezek a rosszabb típusú kardok. Ugye ez van nekünk most, ugye? Ez a Levin volt. És ezen nem tudunk fejleszteni. Jó, hát majd szembe jön velünk, hogy hol kell, vagy hogy lehet ilyet. Oké. Azt hadd nézzem meg, hogy mi került be a chamberünkbe. Mert elvileg bekerült valami. Deadlands wouldn't be half as bad now. De lehet, hogy csak az alma, mert azt még nem néztem meg. Igen, az alma. Jó. Szia Rolly, hello. Miatt kedveltem meg a Hogwarts Legacy-t és nem bántam meg. Hát nagyon-nagyon szépen köszönöm a kedves szavakat, és remélem, hogy élvezted a Hogwarts Legacy-t. Rohadt jó játék volt az idén. Úgyhogy ja, Dini, közbe köszi szépen a raidet. Hát micsoda raid támadások vannak itt ma. Köszi szépen. Mi a helyzet? Mióta pergettetek? Hűha, várjál, itt ilyen információkat kapunk. Azt mondja, all quiet in the Dominion. Gav írja. Azt mondja, hogy a flame none brighter. Írja nekünk Wade. An apple a day. Szia Nixun, hello. A bird by any other name. Forgive my innocence in writing on these letters. Would that we had more time to speak to each other in person, but for every day we spend together, it feels as tough we must suffer another two apart. Igen. And here, so many years later, we find she has spent her life doing that exact same thing, defending others. Some things never change, do they, Clive? Külön írt nekünk Jill levelet, gyerekek. Hát most ilyet? Ez a jány, ez egy tünemény. Clive, szedd már össze magad a rohadt életbe. Az orrod előtt van az élet értelme, és nem ragadod meg. Megtaláltad?
Mondhatod igazából, de nem tudom most az mennyire fog már így beleférni így amúgy a mai esténkbe, mert hogy még itt Viviennel beszélünk a harci jelentés és jelentések oltárának elmagyarázása véget, aztán lassan már a nyugavóra térünk, szerintem, de holnap fogjuk folytatni. Attól függetlenül jöhet az info. Na beszéljünk Viviennel. Back again, Lord Rosfield. Így van, visszatértünk hát. Még egyszer köszi Dini a raidet. It is not your company, but your counsel that I seek on this occasion. Ever the charmer. What will it be today, then? The Iron Kingdom. I need to know what to expect. You'll soon be setting sail for Drake's Breath, then, I take it. Így. The mother crystal that rises from the boiling sea. There was a time when a true-blooded Rosarian had only to brave the waves to visit it. But then the Ironblood made their move. Gondoltam amúgy. Köszi, Leia. Szóval, na lássuk csak, hogy is van ez? Jó étenci, hello, hello. Kitartás holnapra. The Iron Kingdom rules over the islands to the west of Storm. Or rather, its church does. But this is not the pragmatic approach to state religion employed by the Holy Empire to manipulate the masses. No, the Iron Kingdom is the literal embodiment of the crystalline orthodoxy. And so, if one is to understand it, one must start there. As the name implies, the orthodoxy holds the mother crystals sacred, and they do not take kindly to heathens plundering the objects of their worship for the means to fill washtubs and light lamps with frivolous feats of magic. Indeed, the faithful consider ether a sinful thing, a poison no less. And to them, a dominant is an instrument of evil, albeit one they have proven only too happy to turn against their enemies. Some 80 years ago in Northern Storm, Drake's eye collapsed. Soon after, in pursuit of ether and with the blight at their backs, the Northern Territories descended upon the Grand Duchy of Rosaria. And when the Shields of the Flame marched north to meet them, the Iron Kingdom spied an opportunity. A few short days later, the Crusaders landed on the island of Mount Drastanus, home of Drake's Breath, and plucked it from the Duchy's grasp. Rosaria tried to reclaim it, of course, but to no avail. I doubt more than a handful of Duchy men have set foot on its shores in your lifetime. Nor are they like to again, under the Empire's stewardship, meaning the Iron Blood will keep their island. And with it, the foothold they need to march on mainland soil when next they spy an opportunity. The Mother Crystal is both the object of the Iron Blood's worship and their gateway to the continent, making Drastanus the holiest of holy grounds, from which the Orthodox Crusade shall one day sail forth to claim the remaining Mother Crystals, or die trying. My father and my grandfather both traded blows with the Iron Blood for control of Drake's Breath. Had things unfolded differently at Phoenix Gate, we would have sent our entire fleet against them. But instead, they sent their fleet against Rosaria, sacked the capital, killed the men, and captured the women, including Jill. I'd say you'd be forgiven for wanting a little revenge, Clive. My only aim is to destroy the Mother Crystal. But thank you all the same. Wow. Not much else to do here. Let's see if Jill's ready. Hát srácok, azzal fogjuk kezdeni majd, hogy megkérdezzük Jillt, hogy készen áll-e. Na jó. Hát... szavak, ugye? Rohadt jó ez az összefoglaló, vagy hát ez a hát nem is összefoglaló, de hogy ilyen kis történeti elmesélés, hogy a egyes birodalom részek hogy állnak, mit csinálnak, mit csináltak, hogy kerültek oda, ahol vannak éppen, mi történik ott. Ezek tök jó, ez a ilyen recap, vagy lore mesélő szituáció.
Úgyhogy, hát mentünk ma is nagyot, szerintem. Ability pontom az nem nagyon van, mentünk egyet, eltesszük magunkat nyugovóra, és holnap innen fogjuk folytatni. Igen, tehát, hogy az egyetlen dolog, amit tudok mondani, mint minden egyes alkalommal, amikor vége van egy ilyen Final Fantasy streamnek, ez egy rohadt jó játék. Annyi komoly dolog van benne, meg annyira rohadt jól meg van csinálva, amúgy egy csomó minden. Persze a játékmechanika része amúgy egy picit talán, meg nem olyan nagyon nehéz, tehát azért szerintem ezt a Drake-et, vagy Griffint, bocsánat, nem Drake, ezt a Griffint, ezt viszonylag könnyen le tudtuk vadászni, ami én azt hittem, hogy egy kicsit nehezebb lesz. Nyilván, most nem tudom mennyire számít az, hogy egy csomó mindent csináltunk, azért viszonylag igyekszek fejleszteni, mindig a legjobb cuccal menni, amennyire ez így lehetséges. Meglátjuk. De vannak szomorú történeti fonalak bőszen, de vannak azért olyanok, melyek bizakodásra és mosolyra adnak okot, úgyhogy kapaszkodunk ezekbe és harcolunk az elnyomás és a Mother Kristályok ellen, majd tovább. De mindez csak holnap. Már nagyon szépen köszönöm a tömérdek támogatást, követéseket, az itt létet, a figyelmet, a raideket, a mindent is. Csekkoljátok a menetrendet, ha esetleg még nem tettétek volna. Mára tényleg köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk holnap 6 óra magasságában, és folytatjuk a Final Fantasy-t. Legyetek jók, kitartás holnapra, és várnak este titeket. Ciao, ciao.